right now. Sziasztok! Üdvözlünk mindenkit, Élő Dóra vagyok, és Marcos Calebbel pedig a másik oldalon, és pár kérdésemre fog válaszolni. Ugye Crypto Princess néven ismertek, így a YouTube csatornámon keresztül, és többetekkel is beszéltem már privát üzenetben is, vagy Discordon, vagy e-mailen keresztül, tehát sokatokkal azért már beszéltem, úgyhogy gondoltam, hogy csinálunk egy ilyen interaktív videót, ahol az üzleti hozzáállásról fogunk egy kicsit beszélni, és hogy hogyan tudjuk ezeket a hozzáállás formákat gyakorlatilag identifikálni, vagy megnézni és körüljárni egy kicsit, úgyhogy erről fogunk beszélni. So I was just saying that people know me off of my YouTube channel, and I talked with some of the people who follow my channel in private, and we are just going to discuss different business attitudes and how we can identify them and how we can look around them, basically. Go for it. Szóval az első kérdés az lenne, hogy nagyon sok ember, ugye nagyon sok scam, nagyon sok átverés van, nagyon sok lehúzós projekt van, és az emberek félnek csatlakozni, tehát félnek a folyamatos kudarctól, és kíváncsi lennék arra, hogy miért. Okay, so there are a lot of scams, companies around, and we just take your money, they run away, they collapse, and people are very, very scared to join because of those past bad experiences. So why do you think that is? Why do you think people cannot get the motivation to join something new? Miért nem találják meg a motivációt az emberek ahhoz, hogy újra és újra viszont csatlakozzanak valami újhoz? Okay, go ahead. You ask a very good question there, and I would say that a lot of it is rooted in mindset. Azt kell, hogy mondjam, hogy ennek a kérdésnek a gyökere igazából a gondolkodásmódban rejlik. When we set our goals in life, it's not about what company might scam us and what company might not. Amikor kitűzünk egy célt, akkor nem azon gondolkozunk, hogy melyik cég az, ami scam lesz, és melyik az, ami nem. It's not about constantly dwelling on worrying about your loss or your profit. És nem azon kell folyamatosan agyalnod és gondolkozni, hogy mi lesz a veszteség, vagy mi lesz a profitod. There's a risks in everything in this world, including the regular corporate world as well. Mindenben van kockázat ebben a világban, és a normál életben is van kockázat. A lot of people like to talk about the scams and losses when it comes to cryptocurrency and MLM, but they forget of how many corporations consistently collapse and the CEO loses the whole organization and the whole company with it. Nagyon sokan azokat a veszteségeket nézik csak, amik mondjuk a kripto üzleteken belül történik, de elfelejtik azt, hogy nagy corporations, tehát nagy vállalatoknál is van olyan, hogy a vezérigazgatóval valami gondok vannak, vagy egyszerűen csak maga a vállalat egyszerűen összeomlik, és ezt elfelejtjük. Sometimes I walk around the block to a restaurant that was my favorite restaurant. És volt olyan, hogy elsétáltam az egyik kedvenc éttermemhez. And that restaurant is gone and all packed up. És eltűnt az étterem, és mindent összepakoltak. They didn't make a profit. All they made were losses. Nem termeltek profitot, és gyakorlatilag veszteségesek voltak. I know a gentleman who started a health food store here in Colorado. És volt valaki, aki Coloradóban egy egészségügyi dolog, vagyis hát egészséges termékeket áruló boltot nyitott Coloradóban. He rented the building, he sold a variety of health food stores. És bérelte ezt a helyet, és volt egy kínálata ebben a His business no longer became profitable because he just was not getting the customers that he needed. De nem tudott profitba maradni, mert egyszerűen nem jöttek neki a vásárlók, és nem termelt olyan profitot, amire neki szüksége lett volna.
So he shut it down and he moved back to Europe. Úgyhogy befejezte ezt az egész üzletet, és visszaköltözött Európába. So basically, it's about a mindset in focusing on your goals and your visions and recognizing that along the way you will continue to stumble. És itt igazából tényleg a gondolkodásról van szó, hiszen mindig is lesznek veszteségek, és az úton lesz olyan, hogy az ember elbotlik, de arra kell fókuszálnod, hogy mi a te víziód, és mi a te célod. But the key to success is consistency and persistency and diversification. De a kulcs a sikerhez az az, hogy diversifikálj, legyél kitartó, és legyen folyamatosság, tehát hogy legyen folyamat abban, amit csinálsz. The cryptocurrency industry and companies that do trading is a very volatile industry. Ez egy nagyon hullámzó piac, amikor a kripto lehetőségekről beszélünk. Ez egy ilyen iparág. And it's actually a very, very profitable industry. And very popular. És ez egy nagyon, nagyon népszerű és profitban gazdag iparág. They know that not everybody has the time to be able to learn how to trade. Everybody's very busy and they need some passive income. És nagyon időigényes a kereskedés, és nem mindenkinek van erre ideje, de mindenki szeretne nyilván passzív jövedelmet magának. So unfortunately, a lot of scammers out there are going to take advantage of this incredible industry. They're going to take advantage of it and they're going to make a lot of scams and a lot of people are going to get scammed out. És ezek a scammerek igazából ebből próbálnak hasznot húzni, hogy az embereknek ugye nincsen idejük, és ezért van rengeteg scam. And this is why we have to do extra due diligence in our research and also diversify, never put all your eggs in one basket. És ezért kell hogy mindig utána nézzünk dolgoknak, és diversifikáljatok mindig, tehát hogy ne tegyetek mindent fel egy lapra. We can also learn to develop we can learn to develop methods by which we help to determine the legitimacy of a company. Akkor lehet különböző metódusokat is felállítani, vagy ilyen checklistát, vagy hát ilyen, amit ki tudtok pipálni, hogy mennyire legitim egy üzlet, mennyire transzparens, mennyire legit. Example, you know, what is the history that how transparent is the CEO and does he have a good track record? Tehát, hogy például mennyire transzparens egy CEO, tehát egy vezérigazgató, mi az ő track recordja, tehát mi az ő története vagy történelme, a múltja. And other questions that we could ask are about, you know, the software that is being used. Akkor milyen szoftvert használnak. And so we can develop basically a nice checklist to be able to help determine. And also, for example, there's some companies out there that you do have to give them time to prove that they're working over time. It's not going to come overnight. És vannak olyan cégek, aminél hagynod kell időt, hogy lásd, hogy hogyan dolgoznak, mert vannak olyanok, amiknél nem történik ez meg egy éjszaka alatt. Connect with people that have been in this industry for a long time. Olyanokkal beszélj, akik benne vannak ebbe az iparágban egy nagyon, nagyon hosszú ideje már. And connect with people who have had communication with the leadership. És olyanokkal is vett fel a kapcsolatot, akiknek a vezetőséggel van kapcsolatuk, és kapcsolatban állnak ezekkel a vezetőkkel. Correct, with the founders of the company.
And vagy az alapítókkal. we have a list of companies that have already lasted for 2 or 3 or even 4 years. És vannak olyan cégek, van listánk olyan cégekről is, amik 2, 3 vagy 4 évig is, 4 éve is már mennek. For example, I'm not going to name them, but I know I'm involved with one company right now. Nem fogom megnevezni őket, de vagyok most egy cégben. I'm involved with one company right now that the CEO has a platform that's been running for 5 years, and now he's starting a new one that's even better, while the other one's still running. Ahol a vezérigazgatónak már van egy cég, ami már 5 éve fizet, és most egy újat is elindított, de az a másik cége még mindig ugyanúgy üzemel. And he's American and well known. Amerikai, és jól ismert. There's some companies out there that it's all based on flashy colors and fancy cars and fancy coins. És vannak olyan cégek, ahol minden csak a fényről, csillogásról, szuperautókról szól. And they collapse just as fast as they came in. És olyan gyorsan eltűnnek, amilyen gyorsan jöttek. And you never heard of the CEO before. He just came out of a third world country. És soha nem hallottál a vezérigazgatóról még azelőtt, és csak jött valahonnan egy másik országból. So we like to look at the history of the CEO, and also what we want to do basically is we want to connect with leaders who have a good relationship with the management. Az olyan vezetőket kell keresni, akiknek szintén van kapcsolatuk ezeknek a cégeknek a vezetőivel. One of the things that I would highly recommend people avoid are companies that put a lot of emphasis on their coin, their unique coin. Amit javasolnék, hogy kerüljünk el, az, amikor egy cég túl sok hangsúlyt fektet egy érmére, vagy egy tokenre, vagy bármi ilyesmire. Because these coins usually never grow organically based on the real market conditions. Mert általában nem az organikus piaci helyzet alapján nőnek, tehát nő az értékük. They're completely dependent on the network marketing, where a network marketingtől függnek. Many people throughout the network, they will all buy the coin and drive the price up. It's a pump and dump. És igazából a networktől függenek, tehát igazából az emberektől függenek, hogy ezek az emberek megvásárolják-e azt a coint, azt az érmét, vagy nem, és gyakorlatilag kimegy és bemegy gyakorlatilag ez az érme dolog, mert hogyha nincs vásárlás, nyilván akkor az értéke sem fog megnőni. Okay, we should get to the questions. Yes, that's true. Haladnunk kellene a kérdésekkel, mert one more part, that the top networkers will buy the coin, they will all buy the coin and then crash the coin and then steal all the money from the little people that bought the coin. És az a probléma, hogy a top networkerek nyilván bevásárolnak az ilyen coinokból, legfelül nyilván akik top networkerek, amikor ugye felmegy az ár, felmegy az értéke ezeknek a coinoknak, akkor gyorsan eladják, és akkor csinálnak belőle profitok, és sajnos ez ahhoz vezet, hogy sok ember ugye veszít, ugye aki nem top networker. Exactly. Okay, let's go for the next question. Akkor folytassuk a következő kérdéssel. Mi lenne az a tökéletes hozzáállás annak a személynek, akit mondjuk érdekel egy üzlet, vagy felkeltette az érdeklődését egyfajta üzlet? Mi lenne a helyes kérdés, amiket kérdeznie kellene? Mi az, amire hangsúlyt kéne fektetnie, vagy mi az, amire kéne figyelnie, amikor egy üzletről kérdez? Okay, so what should be the perfect attitude of a person who is interested in a business? So what questions they should ask? What should be the emphasis and their focus when they're asking about a company? Well, their emphasis should not be so much on
how fast do I get my money back, or how fast, or what is the exact daily percentage, 1%, 2% daily. Amire nem jó hangsúlyt fektetni, az az, hogy mennyi a napi profit, vagy hány százalékot kapok naponta, 1 vagy 2%. Many people are investing in a company because they want a quick profit. És azért fektetnek általában az emberek ilyen projektekbe, mert gyors profitot szeretnének. But a quick profit is not in line with your big vision. De a gyors profit az nincs összhangban a te nagy vízióddal. Your big vision will bring about real profits. De a nagy vízió, tehát a nagy cél, az fogja meghozni az igazi profitot. That's how you're going to be able to cash in big over time and not instantly. De egy idő után természetesen nagy összeget is tudsz keresni, de nem azonnal. You want something that is long term and sustainable. Olyat szeretnél, ami hosszú távú és kitart minden szempontból. And a lot of people will worry about the exact percentages and how fast you'll get your money back and how fast you'll double your money. És nagyon sokan amiatt aggódnak, hogy hát milyen hamar kapom meg a befektetésemet, milyen hamar duplázom meg a pénzemet. And it is true. If you there are some basics, like for example, if you're getting like less than 5% per day, obviously, or like 0.3% a day, that's kind of small. You do want to get some. Hogyha persze vannak ilyenek is, hogyha 0,03%-ot kap valaki naponta, az persze például túl kevés. Somewhere between 0.4% and a little over 1% daily should be satisfactory enough. 0.4. What was the other one? 0.4 and what? Somewhere between 0.4 and a little over 1% a day. Egy kicsit 0,4 vagy egy kicsit több, mint 1% között, ha mozog, az úgy rendben van. So those are some reasonable expectations, and ezek ilyen normális elvárások, persze. But if you really want to achieve your results, okay? De hogyha tényleg eredményeket akarsz elérni, don't just invest. Akkor ne csak befektess. Investing is never going to get you rich. Csak befektetés önmagában soha nem fog téged meggazdagítani. You want to change your life and change your dreams, build a team, work with a team, and work with a community. Hogyha meg akarod változtatni az életed, akkor építs csapatot, építs egy közösséget. That's the world we're living in now. Ilyen világban élünk most. We have to build a team if we really want to change it. Kell csapatot építenünk, hogyha tényleg meg akarjuk változtatni az életünket. No matter how good the investment is. És teljesen mindegy, hogy mennyire jó az a befektetés. Okay, that's it. Next question. Okay, all right. Na, akkor következő kérdés. Amikor a csapatépítésről van szó, jó, hogy ezt említette egyébként, mert hogy most ez lenne a következő kérdésem, hogy amikor a csapatépítésről van szó, miért gondolod azt, hogy az embereknek negatív a hozzáállásuk ezzel kapcsolatban? Talán félnek a visszautasítástól, vagy esetleg a múltbéli rossz tapasztalataik miatt van ez. Okay, so when it comes to team building, why do you think people have a negative attitude towards it? Maybe it can be fear of rejection or past bad experiences with people being pushy and forceful, vagy pedig múltbéli tapasztalatok, ugye, hogyha valaki nagyon nyomult, vagy erőszakoskodott, vagy bármi ilyesmi. So what do you think about that? I would say it's a
exactly like you said, a lot of fear of rejection. Igen, rengeteg félelem van a visszautasítás miatt. And the main reason this happens, fear of rejection, is because you're the one that's going out to pitch people. A what? Sorry? The main reason why this happens is because you're the one going out to pitch people. It means to try to sell them something. És azért van ez a félelem, hogy a visszautasítástól, mert hiszen te vagy az, aki odamész ezekhez az emberekhez, hogy valamit mutass nekik. What you need to do is provide value. De amit mutatnod kell, amit adnod kell nekik, az a minőség, vagy a minőség. They need to see you as somebody that can help pull them out of the pit that they're in. És olyannak kell őket húzni egy gödörből. Repeat again because it paused. Oh. It Okay. paused. Yeah. Tehát valaki olyannak kell lenned, akit látnak, hogy ki tudja őket húzni a gödörből. If you are a person... Okay, just a second, we have to stop this. Just a minute. Okay. Csak egy pillanat, a töltőmet fel kell, hogy tegyem, pillanat. Just a second, I have to put my charger. Sure. Oké, bocsánat, ezért a kis szünetért. Na, so you are saying that people have to see you as someone that can help them to basically pull them out of the ditch, as you said. Yes, exactly. Tehát, hogy olyannak kell látniuk téged, aki azért van ott, hogy segítsen nekik egy adott helyzetben, hogy abból a gödörből ők ki tudjanak jönni, és te segítesz nekik ebben. Okay? Yeah. There are some people that know a lot of people. Van olyan, hogy van, aki rengeteg embert ismer. And they're really good at sales. És nagyon jók az eladásban. Tehát, hogy kell valamit eladni. Wonderful for those people. Csodálatos azoknak az embereknek. Not all of us are like that. De nem mindannyian vagyunk ugyanolyanok. We want to develop skills that are based on magnetic sponsoring or attraction marketing. És van ugye a vonzás marketing, ugye, amivel lehet, vagy mágneses vonzás dolgok a marketingben. Where people are coming to us and we're not going to them. Amikor az emberek hozzánk jönnek, és mi nem megyünk hozzájuk. And how is this accomplished? És hogy lehet ezt elérni? We have to learn to develop social media skills. És hogy el kell sajátítanunk a közösségi médiával kapcsolatban skills. What does that mean? Skills. It's tehát képességeket. Okay, I got it. You're good at, yeah, a skill. Yeah. So képességeket. Tehát olyan dolgot, amiket meg lehet tanulni. And such skills, if you're working on the internet, such skills will include, posts on Facebook that are inspiring. Tehát mondjuk egy ilyen képesség, vagy egy ilyen trükk lehet az, hogy posztoljon olyan dolgokat a Facebookodon, a Facebook faladon, ami inspiráló az emberek számára. Motivational quotes. Tehát motivációs idézetek, mondjuk. Your story. Write a story. Azt a saját történeted, megoszthatod a saját sztoridat. Live videos. Vagy élő videók. Post stories in the story section of Facebook and Instagram. Ugye van ide a story funkciója a Facebooknak, és ott is posztolhatsz. Be consistent. És legyél legyél folyamatos. Tehát a lényeg az, hogy ezt folyamatosan csináld, és ne csak egyszer. Add real people to your network.
Adj hozzá valós embereket a networköthöz. To your friends list, I mean, your friends list. Tehát a barátlistádhoz, ugye Facebookon. Reach out and send friend requests to other people that look like they have something in common with you. Tehát, és küldjél barátkérőket olyan embereknek, akikkel úgy érzed, hogy van valami közös bennetek. Other skills will include YouTube. És mondjuk a másik, az például a YouTube. Doing interviews like we're doing right now. És csinálni olyan interjúkat, amiket most mi csinálunk például. Tell your story on YouTube, or Mondd a történetedet. Or use a software that will share your screen on YouTube. Vagy használj olyan szoftvert, ami ugye megosztja a képernyőt is YouTube-on. Learn skills with keyword search. Keywords. Akkor kulcsszavakat is megtanulhatsz, hogy hogyan használod. You will get better and better and better, and what will happen before you know it is people will start messaging you and you will not be messaging them. És egyre jobb és jobb leszel, és egy idő után majd azt fogod észrevenni, hogy az emberek azok, akik hozzád jönnek, és üzeneteket küldenek, és nem te vagy az, aki ezt teszi. Don't go spamming your link. Ne menj oda senkihez, és küldözgesd a linkedet. Don't post your link on Facebook or Instagram or TikTok. Don't put your link right there. Just ne posztolgasd a linket a TikTokon, a Facebookon, ne tedd oda. Write a curiosity post. A curiosity post might be egy kíváncsiságot keltő posztot is írhatsz. With a colorful background and egy színes háttérrel. A short little sentence with questions to make people want to ask for info. Kérdésekkel, hogy az emberek több információt szeretnének, vagy szeretnének tudni, igen. And when only after people ask you for info, because amikor az emberek infót kérnek, it got their curiosity, they couldn't take it anymore. They say, wow, this looks so good, I have to ask. De nagyon kíváncsi, és annyira jónak hangzik, hogy meg kell, hogy kérdezzem, hogy mi ez. Then you send the info to them. Akkor elküldöd nekik az információt. Make it easy for your people to contact you through different methods. És tedd könnyűvé az embereknek azt, hogy ahogy kapcsolatba léphetnek veled. For example, when you make a YouTube video. Amikor csinálsz például egy YouTube videót, provide your contact information. Tehát legyen meg ott a kontaktod. Such as your Telegram link, your email. Telegramod, e-mail címed mondjuk. Your Instagram account and your Facebook account. Facebook, bármi ilyesmi. Yeah, different ways. I do all four. Some people choose to do just their email. That's fine too. But én 4-et szoktam berakni, de vannak akiknek mondjuk csak az e-mail van ott. But I do get a lot of people messaging me through Telegram. De elég sok embertől kapok üzenetet mondjuk Telegramon például. So those are just some tips. There's a lot more that can be explained. Of course, ezek csak tippek, természetesen sok mindent még el lehetne magyarázni. Of course, if you join our community within our groups and everything, we will be sharing more tips along the way, but this is just a few tips to get started. De persze, hogyha a közösségünk tagjai lesztek, akkor több tippet is megosztunk persze közbe. Perfect. Okay, so another question that would be is what do you suggest for a person after they requested info, they look over it? What would be the first step? Because I know there would be some people who would not necessarily join instantly, and they just want to get more clarification. They want to make sure it's working. They want to make sure they properly pay, and so on and so on. Szóval van egy olyan kérdés is, hogy mi lenne a tanácsa azoknak, akik ugye megnéztek egy infót a cégről, és megnézték, de még nem teljesen biztosak, még meg szeretnék nézni, hogy az a cég tényleg fizet, stb.
hogy hogyan induljanak el, és igazából mi a legjobb lépés, hogyha megnézték az infót. So what should they do after they looked at the info? It looks good to them, but they are still a little bit concerned, but they would want to change their life. Szóval, tehát megnézték az infót, jól néz ki, tehát jól hangzik, még egy kicsit hezitálnak, de meg szeretnék változtatni az életüket, de még egy kicsit hezitálnak. So they would want to change their life. They would want to change their life, but they are hesitant to join still. They're hesitant. Tehát, hogy meg szeretnék változtatni az életüket, de még mindig van egy kis félelem, még mindig van egy kis hezitálás, hogy so they're still hesitant if they should really join or if they should not. Tehát, hogy van egy kis hezitálás, hogy valóban csatlakozni szeretnek, vagy inkább esetleg talán nem. Well, you should never feel rushed to join anything. That's for sure. Tehát soha nem kellene, hogy úgy érezze bárki is, hogy valami, tehát hogy siettetve van, hogy csatlakozzon egy céghez. So, if you want to just start out with a smaller amount and always upgrade later, you can always do that too. Tehát, hogyha valaki egy kisebb összeggel szeretne indulni, akkor persze azt is megteheti, és később magasabb csomagra is akár válthat, vagy magasabb összegre. But I will remind everyone that it's not always about whether you're joining the best community. It's not always about whether you're joining the best company or not. De nem mindig arról van szó, hogy a legjobb céghez csatlakozol, vagy sem. It's about the support and the tools. Támogatásról van szó, és az eszközökről gyakorlatilag, tehát amivel segítenek téged gyakorlatilag. The support and help that you will get from your sponsors and your upline. És a segítség és a támogatás, amit a szponzoroktól kapsz, és a felső vonalattól. Are they patient enough to help you work with your people? És elég türelmesek ahhoz, hogy segítsék a te embereidet is, tehát a csapatodat. And it's also not so much about how much the company pays. És nem igazán arról van szó, hogy mennyit fizet a cég. It's about the simplicity. És inkább itt az egyszerűségről van szó. And that is my main focus. Over profits, I look for simplicity. És a profiton én átnézek, és inkább azt mondom, hogy az egyszerűség nekem az kulcs. Because simplicity is the key to growth of wealth. Mert az egyszerűség az igazából a jólétnek a növekedését is jelenti gyakorlatilag. And that's what I like to focus on, is the most simple, easy and duplicatable programs that are not complicated. És ezért szeretek olyan platformokra fókuszálni, amelyek egyszerűek és nem túl bonyolultak. Sure, I privately will get involved in something complex so that I can play around with my own money. Tehát privátban nyilván, tehát magánszemélyként lehet, hogy leszek olyan platform, vagy vagyok olyan platformokban, amik egy kicsit bonyolultabbak, de az csak az én pénzemmel való játék gyakorlatilag. But never to build a big team. De nem arra való, hogy nagy csapatot építsek. Keep it simple and easy as possible. És az a legjobb, amikor egyszerű és könnyű, amennyire csak lehetséges. But here's one last point that people need to remember. De itt van még egy utolsó dolog, amire az embereknek emlékezniük If kell. you're thinking about a program and joining a team, És hogyha azon gondolkozol, hogy egy programhoz vagy egy platformhoz csatlakozol, a csapatukhoz, always join as fast as you would want your people to join. és mindig olyan gyorsan csatlakozz, amilyen gyorsan azt akarod, hogy a te embereid is csatlakozzanak. Because you might feel like, oh, I can just take my time, but then now you're excited and now you're ready to go.